Üdvözlök mindenkit, itt vagyunk egy újabb epizódban, és az előző részben a Bobót mutattam be nektek, és azt is mondtam, hogy szeretnék a dízelekkel haladni, és írjátok meg, hogy ti mire lennétek a legjobban kíváncsiak. Hát legnagyobb részben a Dezirót írtátok, úgyhogy a mai részben a Dezirót fogom nektek bemutatni. Az az igazság, hogy én többször beszéltem már a Deziróról, hiszen nálunk a 142-es vasútvonalon, ami számomra az egyik kedvenc vasútvonal, és ilyen Dezirók közlekednek csörgők mellett, és az az igazság, hogy többször megjegyeztem, hogy ezek mellékvonali dízel motorvonatok, és ez, erre mindig felkapta mindenki a fejét, és mindenki mondta, hogy dehogy is, hát ez nem mellékvonali. Alapvetően egyébként kerestem égen földön valami olyan oldalt, vagy feljegyzést, ahol erre kapok választ, hogy most az-e, vagy sem, de a története mindenképpen azt sugallja, hogy legalábbis egy ilyen koncepcióból született meg. Úgyhogy tartsatok velem! ...1992-ben fogalmazódott meg Németországban az, hogy kell egy olcsó, mellékvonali vasúti jármű, ami megfelelő és reális alternatívát nyújt az autóbusz közlekedéssel szemben, és így született meg a Régió Sprinter, tulajdonképpen a Desiro elődje. Sok probléma volt vele, és olyan követelményeknek nem felelt meg Németországban, aminek meg kellett volna, és a tovább fejlesztése eredményeképpen született meg a Régió Sprinter 2, ami egyébként maga a Desiro. Tehát tulajdonképpen így született meg, de elsőként, vagy legalábbis sokan ezt a típust még Régió Sprinter 2 néven emlegették. Azt el kell azért mondani, hogy Desiroból is természetesen, mint egyébként minden járműre ez igaz, tehát alapvetően a gyártó azt készít, amit a megrendelő kér, ilyen formában pedig rengeteg verzió létezik. Nézzük azokat, amik hasonlítanak, vagy közel ugyanolyanok, mint a mi általunk ismert Desirók. Ilyenek Németországban, Dániában, Romániában, Ausztriában, Görögországban, Bulgáriában, USA-ban, de alapvetően még Malajziában is találunk ilyeneket, úgyhogy azért elég érdekes, én azt gondolom, hogy számtalan helyen találkozhatunk vele, és akkor azokról nem is beszélünk, vagy beszélek, amik alapvetően más specifikációkkal bírnak. Desde que te vi, yo me enloquecí, buscaba una así, y por fin te conseguí, y ahora en mi corazón tú estás, y ya no quiero a nadie más, contigo bien quiero pasarla, mamacita vámonos de fiesta, y ahora en mi corazón tú estás, y ya no quiero a nadie más, contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi. A 2000-es évek elején került Desiro a MÁV-hoz. Ekkoriban probléma volt egyszerűen, tehát nem volt motorkocsi parkja a MÁV-nak megfelelő mennyiségű és minőségű. Alapvetően egyébként azt azért tegyük hozzá, hogy főleg a villamosítatlan vonalakon volt probléma, és ez most is egy fennálló probléma. Ugye amellett, hogy a mai napig is nem véletlenül közlekednek BZ-motok, csörgők, BHV kocsikkal, villamosítatlan mellékvonalakon, amellett itt még az elővárosban a 142-es vasútvonal mellett is volt egy villamosítatlan vasútvonalunk, az esztergomi, tehát alapvetően kellett oda a gép. Sokan szerintem azért emlékeztek, hogyha idősebbek vagytok, hogy az esztergomi vonalon még volt 6-os csatolt BZ-s fogat is, mert egyszerűen nem lehetett mással kiadni, nem volt hozzá gép. És alapvetően ezért érkezett első körben 13 darab Desiro, aztán a későbbiekben, mivel meg volt elégedve vele a MÁV, még 10-et kért, és 2006-ban még újabb 10 állt forgalomba, majd a görög államvasútak eladásra kínáltak 8 darab Desirót, és 2009-ben ezek is megérkeztek. Ugye azt még érdemes elmondani, hogy pont a 2000-es évek elején érkeztek az uzsdik is, de ugye azokat orosz államadóság fejébe kaptuk, úgyhogy akkor lendült egy kicsit meg a
hogy mondjam nektek, dízel újítás időszaka ekkor történt meg, és tulajdonképpen azóta sem nagyon történt ilyen típusú, illetve ilyen volumenű fejlődés, fejlesztés, pedig hát ugye jó példa, hogy nálunk ezt a kis 142-es vasútvonalat itt az elővárosban az egyetlen és utolsó elővárosi villamosítatlan vasútvonalat is nagyon nehezen tudják megoldani, hogy megfelelő számú és minőségű gép legyen rajta. Azért, amikor délután 4 órakor Szóló Deziró jelenik meg Kőbánya Kispesten, hát nem őszinte az örömen mosolya a ócsai, gyáli vagy éppen Lajos Mizsei utasoknak. Dezirókkal most már rengeteg helyen találkozhatunk, kerültek Győr környékére, Debrecen környékére, nyilván ugye szezonban a Balaton északi partjára, a 142-es vasútvonalon, de alapvetően én találkoztam már vele a Székesfehérvár-Pusztaszabolcs vasútvonalon is, úgyhogy alapvetően sok helyen találkozhattok vele. Sajnos kevés van belőle, és kis kapacitású, és én ezért is mondom, hogy hiába 120-as, mert hogy ugye 120 km per órával bír menni, ettől függetlenül én így kapacitást tekintve inkább egy mellékvonali motorvonatnak tartom. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogyha velem tartottatok. Remélem, hogy tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a támogatóimnak. Patreon, PayPal, e-mail cím, minden a leírásba. Sziasztok!